Mehet? Mehet. Egyenesen, szép lassan, gyere! Gyere egyenesen! Kicsit balra szed a kormány, az egyenesen. Jó, gyere, gyere, gyere! Gyere! Jobbra szed a kormány! Jó? De nem kupálsz, Peti, hagyj, csak egyet, gyerünk, gyere, engedj el a kuplungot! Gyere, gyere! Szed neki! Gyere, jobbra szed egy kicsit! Jobbra szed egy kicsit, gyere! Jó? Jó, gyere, balra szed! Balra szed! Balra, balra! És engedjed! De nem kell ennyit szedni, csak közben szép lassan mindig engedjed. Balra, gyere, balra, balra, balra! Balra, jó? Gyere, gyere balra, engedjed egyenesen! Gyere balra! Balra! Gyere! Balra! Jöhet. Jó, gyere balra, egyenes, engedjed! Jó, egyenesbe szed vissza. Gyerünk, engedjed, most jöhetsz váltam viszonylag. Balra egy kicsit, balra szedjed. De közben gyere! Balra. Tudod melyik a bal? Bal. Jó, gyere. Jó, egyenesbe szed vissza. Gyere, balra. Balra, mondom, balra. Jobbra. Jó, gyere. Kódkodjuk! Nem tudom, milyen vagyunk. Jobbra gyere, szedd ki! Jobbra! Gyerünk, jobbra szedd ki, engedjed! Jó? Kicsit egyenesíts vissza! Kicsit balra vissza, jó? Jobbra! Jó? Balra! Jaj! Balra szedd ki, gyerünk egyenesen, gyerünk! Jobbra, mint az állat, szedjed jobbra! Jó? Balra! Balra, gyerünk! Jó? Jobbra szedjed! Engedjed! Jobbra! Balra! Gyerünk! Jobbra! Az a baj, most is vágom. Most is. Balra! Kicsit balra! Jobbra! Oké, nagy gáz! Na, az meg a nagy gázzal eldobottátok. Jó, meghaltunk.